Aztán még nyugodtan ihat egy pohát is. És olyan halkan köszönhet, amilyen halkan csak akar. Amikor a legjobb műsor megy a tévében. A felnőtt azt csinál, amit csak akar. A gyereknek pedig azt kell csinálnia, amit a felnőtt akar. A felnőtt folyton rászól a gyerekre. Most meg a kezed! Vedd fel a pulóvered! A lábad elé nézd! Ne ragd a görmöt! Ragd el a játékaidat! És ha a gyerek nem fogad szót, akkor az következik, hogy hányszor mondjak, hogy most meg a kezed! Így nem lehet asztalhoz ülni! Hányszor mondjam, hogy vedd fel a pulóvered? Meg akarsz fázni? Hányszor mondjam, hogy a lábad elé? A végül meg azt tudsz esni! Hányszor mondjam, még nézni is rossz! Hányszor mondjam, hogy ragd el a játékaidat? Én ragadjak helyetted? És ha a gyerek még mindig nem fogad szót, akkor az következik, hogy mondd, édes fiam, hányszor mondjam, hogy most meg a kezed? Vedd fel a pulóvered, a lábad elé nézd! Ragd el a játékaidat! Hányszor mondjam! Hányszor mondjam! Hányszor mondjam! És a felnőtt olyan sokszor tudja ezt mondani, hogy a gyerek végül szót fogad. Megmossa a kezét, a lába elé néz, nem rágja a körmét, elpakolja a játékot, és akkor a felnőtt végre boldog. De van olyan felnőtt, aki úgy boldog, hogy mosolyog. Látod, kisfiam, tudsz te jó is lenni. De van olyan felnőtt, aki még mindig a fejét csóválja. Mondd, édes kisfiam, nem tudtál volna mindjárt szót fogadni? Nem tudom, mi a jó abban, ha a gyerek azt csinálja, amit a felnőtt mond. Mi jó van abban? Ha én felnőtt volnék, egészen más felnőtt volnék. Sosem ülnék normálisan, mindig térdelnék. Fehér fesztűs kezemet, végighúznám a vaskerítésen. Fogmosó pohárban csíráztatnám a kacsolyát. És minden ebéd előtt megennék egy ekkora tábla csokit. Kézzel fognám a legyeket. Persze, ha addigra megtanulok legyet fogni. Hátrafele mennék az utcán. Minden kóborkacskát megsimogatnék. És akkor elfűtjeldenék, hogy mindenki megijedne. Vendégséget mindig kalipálnék a lábammal. És egy igazi virág aludna az ágyam mellett. Minden kertesház kapuján becsöngetnék. Persze, ha addigra nem félek a harapós kutyáktól. Ha én felnőtt volnék és megnősülnék, olyan levennék feleségül, aki megijed, ha meglát egy békát, de nem mondja rá, hogy új, meg undorító, és olyan szakmabuborékokat tud fújni, amelyik sosem húzhat. És megijed, ha a hátam mögött kidurrasztak egy papírzacskót,
És megkínálnak minket a frissen sült süti szélével. És elküld minket bevásárolni, de visszaadja a számológépről. És mosolyogva bíznak minket, ha focizunk az ablak előtt. Hajrá! Ez az, gyerünk! Gól! Ha én felnőtt volnék, és megnősülnék, sok gyerekünk lenne, meg szeretnék olyan játékokat játszani, amihez sok gyerek kell. Sok gyereknek én lennék a papája, a lánynak én feleségül leszek a mamája. Gyerekek és mi egész nap csak játszanánk. Fogócskát, bujócskát, szembekötősdit, futóversenyt, ugróversenyt, rollerversenyt, és mindig én nyernék, hogy a gyerekem büszkék lehessenek az apukájukra. Mi gyerekeink sosem verekednének, sosem árulkodnának, sosem sírnának, és sosem vernék el a mi játékainkat, mert én nem szeretem a sírós, verekedős, árulkodós, és olyan gyerekeket, akik elveszik a más játékát. Vendégségben valamennyien ugyanúgy kalimpálnánk a lábunkat. Ebéd előtt elosztanánk a nagy tábla csokit. Valamennyien hátrafele mennénk az utcán. Minden kóbormacskát megsimogatnám. Minden gyereknek ugyanannyi fagylaltot vennék. Csak én kapnék egy kicsit többet, mert én vagyok az apukájuk. De jó volna, ha felnőtt volnék. Csak egy dolgot még nem értek. Az én apukám és anyukám felnőtt. De miért mossa meg a kezét? És miért teszi fel a pulóverét? És miért nem rágja a körmét? És miért pakolja el a holmiát? Egyszer még meg fogom tőlük kérdezni. Nagyon szépen köszönjük a Neptunus játszóknak, és megvárjuk türelemmel a még